Szia! Ma a malászanát, az Urdhva Mukha Svanászanát és a Dhanurászanát fogom bemutatni. Kezdjük először a malászanával, ami egy guggolás. A talpunkon támaszkodunk és törekszünk arra, hogy lenyomjuk a sarkakat a talajra. Ez nem mindenkinek evidens. A könyökökkel pedig betámasztunk a térdekhez, és ezzel nyomjuk szét a térdeket. A mellkas előre néz, fejtetővel fölfelé törekszünk, a gerinc egyenes, és ahogy a tenyerünket toljuk össze, az alkarok egymás folytatásában vannak, ezzel ugye nyitjuk a mellkast és toljuk szét a térdeket. Tartsuk 3 légzést. Különböző variációi vannak ennek a póznak, például lehet nyújtani úgyis a belső combizmokat, hogy egyik-másik oldalra hintázunk, miközben felemeljük egyik-másik sarkunkat. Továbbra is támasztjuk a térdeket, vagy csavarodni is lehet, tehát letámaszkodunk az egyik kezünkkel, a térdhez ugyanúgy betámasztjuk a könyököt, és miközben emeljük a sarkat, emeljük a kart, és nyitjuk a mellkast, karok egy vonalban. Ez egy ilyen dinamikus nyújtás is tud lenni, és ragyogóan nyúlnak a belső combizmok. Fölveszem megint az eredeti pózt. Ugye hát egyenes, könyökünkkel toljuk szét a térdeket, fejegerinc meghosszabbításra, mellkas előre törekszik, és tárjuk hátul a lapockákat. Jó. A következő póz az hasonlax pózból indít. Ez a felfelé néző kutya lesz. Tehát először a hasonlax pózt veszem fel. Hason fekszünk úgy, hogy a lábfejek kifelé néznek, és alkaron pihentetem a fejem, és a felfelé néző kutyához a tenyereket a mellkas mellé helyezzük el. Én úgy fogom most felvenni, hogy a lábfejen támaszkodom, tehát a csípőket aktívan toljuk először a talajba, bekapcsoljuk a kórizmokat, a lábfejet toljuk a szőnyegbe, a könyökök a törzs mellé simulnak, a fej a gerinc meghosszabbítása, és belégzésre a mellkasunkat kiemeljük, és az egész felső testünket is kiemeljük, tehát belégzésre. Egyenesek a karok, zárnak a lapockák, lehet fölfelé nézni teljesen, vagy előre, hogyha kímélni akarjuk a nyaki csigolyákat. És leengedjük. Ugye úgy is föl lehet venni, hogyha esetleg lefelé néző kutya lesz a következő póz, hogy a lábujjakon támaszkodunk, tehát belégzés. És kilégzésre leengedjük. Lehet kompenzálni egy baba pózzal utána ezt a homorítást. Annál is inkább, mert a következő az I póz lesz. Ez ugyanúgy hasonfekvésbe, hasalaxba kezdünk, majd hátra nyúlva megfogjuk a lábfejeket, egyiket, illetve a másikat, és belégzésre beletoljuk a lábfejeket a tenyérbe, és homorítunk. 3 légzést tartom. Az a lényeg, hogy a térdek nem eshetnek szét, tehát egyenesen tartjuk őket, és le. Ezt is lehet kompenzálni egy babapózzal. Megnyújtózni kell karokkal. És köszönöm szépen!